portré, és Budapesten az Open Press fotóügynökség vállalta magára ennek a megszervezését. A modellek beszervezésében a Magyar Vöröskereszt volt a segítségünkre. Ők elsősorban anyaotthonokkal és családok átmeneti otthonával léptek kapcsolatba, és onnan hívták ide a fotózásra a családokat. 2 olyan család is volt, akik azt mondták, hogy most készült róluk életükben először egy olyan kép, ami mindannyian szerepelnek. De nagyon jó volt, és jól éreztük magunkat. Körülbelül 300-an jelezték vissza, hogy érkeznek, fotósból pedig 35-en. Szerintem ezt nem szakmailag kell értékelni, hanem hogyha tetszenek a képek, azoknak, akiknek készítjük, még hogyha lehet, hogy én azt mondom rá, hogy technikailag nem is olyan, amilyennek én szerettem volna, de az érzelem ott van rajta, és átjön a kommunikáció a család vagy a már többiek felé, akkor semmi ok arra, hogy én most bármibe beleverjem a csúfot. Van egy kedvenc képem, és az nagyon tetszik, szerintem jól sikerült. Egy szőkehajú családot fotóztam, és az egyik kép szerintem nagyon jól sikerült, és az a kedvenc képem. Én az Open Pressnél dolgozom, de van némi sminkelési gyakorlatom, úgyhogy abban segítek, hogy egy picit szebbek legyenek a modellek, és legjobb formájukat tudják hozni. Eddig olyan 10-12-en voltak, akiket én festettem. Főleg felnőtteket, de azért 2-3 pici lány volt, aki szeretett volna még egy kis arcbírt ide-oda. A legtöbben azt mondják, hogy rám bízzák, de hát próbálok azért a ruhához, meg az általános színeihez alkalmazkodni. Természetesen ők is válogathatnak a színek közül, hogyha van valami kívánság, hogy melyiket szeretnék. Csinált róla, így a telefonos képnek. Fényképezésére nagyon oda volt, tehát szinte mindenki fényképezte őt, aki meglátta, neki azt tetszett. Az, hogy kihívás volt az egész, tehát ha visszagondolok, folyamatosan jöttek az emberek, és különböző igényeknek pillanatok alatt megfelelni, azért az eléggé nehéz dolog. Jelenleg a képeket próbálom összehangolni a nyomtatóval, színileg. Nagyon vonzott minket a tudat, hogy egy családi kép készül, és a külsőség inkább nem csak az, hogy családi fotó lesz rólunk, és ennek nagyon örültünk. Számomra az volt a legjobb, hogy láttam, hogy ennyi ember örömet tudott okozni a másiknak, és tényleg mindenki mosolyogva hagyta itt a sportarénát, úgyhogy ez tetszett a legjobban, hogy sikerült elérnünk azt, amit terve vettünk, amikor ezt elkezdtük szervezni.